A felvilágosult abszolutizmus reformjai és az erdélyi országgyűlések. Mária Terézia és II. József. A Habsburg Birodalom legkeletibb és legelmaradottabb tartományában a felvilágosult abszolutizmus reformjait megelőzően is jelen voltak a Bécs részéről jövő modernizációs törekvések, az igazságszolgáltatás, a közigazgatás vagy az adózás terén. Mária Terézia uralkodott 1740-1780 között. Uralkodásának második felében erősödtek fel ezek a próbálkozások, főleg a trónörökös, a későbbi II. József hatására is. Az úrbéri kérdésre, jobbágyi és zselléri szolgáltatásokra vonatkozó intézkedés a bizonyos punktumok. 1769-ben tulajdonképpen nem érte el a célját, nem enyhített a függő parasztoknak földbirtokossal szembeni terhein, hanem a korábban elfogadott gyakorlatot és robotmennyiséget erősíti meg. A kézzel végzett robot heti 4, az igásállattal pedig heti 3 nap volt. A jobbágytelkek nagysága nem növekedett Erdélyben, amely átlagosan felakkora sem volt Magyarországon. A felvilágosult abszolutizmus szándéka, hogy beavatkozzon a földbirtokos és a függő parasztok viszonyában, nem járt sikerrel ezúttal. Később, már II. József uralkodása idején 1783-ban császári rendelettel biztosított a jobbágyoknak bizonyos jogokat. A földesúr engedélye nélkül házasodhat, tanulhat és mesterséget gyakorolhat, s tulajdonával szabadon rendelkezhet. II. József a következő években még többször rendeletekben foglalkozik a jobbágykérdéssel. 1785-ben eltörli a jobbágyok röghözkötését, vagyis azok szabadon költözhetnek. Később a jobbágyi kötelezettségek közül egyes tizedfajtákat is szabályoz, sertés és mélytized, szabályozza a jobbágyok kocsmatartási jogát, vagy foglalkoztatja a robotnapok számának csökkentése is. II. Józsefet szándékaiban az vezérelte, hogy az államnak is adózó jobbágyok földesúri terhein csökkentsen. Ennek köszönhetően a jobbágyok körében elterjedt a jó császár legendája. Az uralkodó pártolja a népet, csak az állam tisztségviselői, a kormányzati emberek és a nemesség nem akarja az uralkodói rendeleteket végrehajtani. A császár gyakran tett utazásokat birodalmában, így Erdélyben többször is, ahol meghallgatta a panaszokat, s még Bécsben is fogadta a panaszos küldöttségeket. Ezek a jelenségek is alátámaszthatták a jó uralkodóról szóló tévhiteket, s volt némi szerepük az 1784-es Horea-féle jobbágylázadásban is. A József császár idejében elfogadott reformok más területekre is kiterjedtek. A magyarországi iskolaügy szabályozása után 1781-ben az erdélyit is egységesíti. Népiskolai rendszer felállítása. A vallásügy terén csökkenti az egyházak szerepét, és a szerzetes rendek egy részét is felszámolja, vagyonukat állami kezelésbe véve. Erdélyben is alkalmazzák a türelmi rendeletet, ezzel tulajdonképpen a régebbi, a 4 elfogadott vallás rendszerét szilárdítja meg. Ezen kívül egyesíti a bécsi magyar és erdélyi udvari kancelláriát, később eltörli az Erdély és Magyarország közötti vámhatárokat. Az igazságszolgáltatás reformjában a legjelentősebb a büntetőjog korszerűsítése, s még a halálbüntetést is eltörli. A legsérelmesebb rendeletei a németesítésre vonatkoztak. Hivatalos nyelvként a régebbi latin, s részben magyar helyett a német nyelvet tette kötelezővé, ami miatt beindult egy sor tiltakozó mozgalom. A közigazgatási átszervezés is igen sérelmesen érintette az erdélyieket. Ezzel felszámolták a régebbi székely és szászszékeket és vármegyéket, összevonták őket nagyobb egységekbe. A szászok is tiltakoznak, mert ők nem csak az addigi jelentős privilégiumaikat vesztették el, hanem a környezetükben, Királyföldön, megtelepedett románok egyenjogúak lettek velük, s a szász nemzet vagyonát lefoglalták a kincstár számára. A rendek hiába tiltakoztak a megkérdezésük és beleegyezésük nélkül hozott rendeletek ellen, de sokáig eredménytelenül. Halála előtt a kiábrándult II. József rendeleteinek többségét visszavonta, amit a rendek kitörő örömmel fogadtak. Erdélyi országgyűlések 1790 után. 1790 decemberére hívta össze II. Lipót az erdélyi rendi országgyűlést, amely 30 évi szünet után arra törekedett, hogy eltörölje a II. József korában hozott rendeleteket, s megerősítse rendi helyzetét az uralkodóval szemben. Számos reformjellegű határozatot is hozott az országgyűlés, a jobbágyok helyzetéről, a görög-keleti vallás szabad gyakorlásáról, stb.
De az uralkodó az országgyűlési végzéseknek csak egy részét erősítette meg, másokat módosítva fogadott el. Az országgyűlés idején fogalmazták meg az erdélyi románok emlékiratukat. Saplex libellus valachorum címmel. Ezen az országgyűlésen határoznak arról is, hogy a függőben maradt kérdések megoldására rendszeres bizottságokat jelölnek ki, amelyek a felmerült problémára megoldási javaslatokat terjesztenek be a későbbi országgyűléseknek. Az 1792-es erdélyi országgyűlés különösebb eredmény nélkül oszlott szét, bár erőteljes követelésekkel léptek fel a rendek. Követelték Erdély és Magyarország egyesülését, törvénybe iktatták a magyar nyelv hivatalossá tételét Erdélyben. Az 1794-1795-ös országgyűlésen a rendek főleg a haderő reformját és a határőrség eltörlését indítványozzák. A létrehozott rendszeres bizottságokban számos reformjavaslat is született, amelyek egy része akkor még nem volt megvalósítható, mások pedig az országgyűlés konzervatív felfogásán buktak el. Ennek az utóbbi országgyűlésnek az idején kezdtek elterjedni Erdélyben is a magyar jakobinus mozgalom eszméi, és a szervezkedésben egyes erdélyiek is részt vettek, másokat a hatóságok csak meggyanúsítottak a részvétellel. A korai reformországgyűlések vezető személyiségei közé tartoztak idősebb Veselényi Miklós, Türi László és Bánffy György erdélyi gubernátor, akik nem csak a nemzeti eszme, hanem a felvilágosodás hívei is voltak. A napóleoni háborúk miatt hosszabb ideig szünetelt az országgyűlés, csak 1810-ben hívták össze ismét. A főbb elfogadott határozatok a közigazgatás és a bíráskodás különválasztása, vagy igen haladónak tekinthető, hogy az Erdélybe iparűzés, gyáralapítás vagy földművelés céljából betelepedő zsidók nem csak a megtelepedésre kapnak engedélyt, hanem 6 évi adómentességet is. Arról is döntenek, hogy a vándorcigányok 3 éven belül meg kell telepedjenek, és csak 20 évi egy helyben lakás után költözhetnének ismét. Az országgyűlési határozatok többsége nem lépett életbe, mert a bécsi kormányzat csak később foglalkozott velük, s többségét vissza is utasította. 1834-ig, a reformkorig nem hívtak össze országgyűlést Erdélyben, s akkor számos korábban javasolt, de meg nem oldott kérdés ismét előtérbe fog kerülni. Tehát összefoglalva, a Habsburg birodalomban is szükség van azokra az újításokra, amelyek nélkül a modern államok nehezen elképzelhetőek, oktatástól az igazságszolgáltatásig és egészségügytől a közigazgatásig. A felvilágosult, önkényuralkodói reformok a kiváltságos rendek ellenállásba ütköznek, bár maguknak az újításoknak vannak támogatói is. Az erdélyiek számára egyetlen fontos intézmény, ahol még szembeszegülhetnek az uralkodói hatalommal, az országgyűlés, bár ennek a határozatait is cenzúrázza Bécs. II. József az uralkodó és alattvaló viszonyáról és az uralkodói hatáskörről. Idézet. Minden alattvaló az urától vár védelmet és biztonságot. Ezért az uralkodó kötelessége, hogy alattvalói jogát rögzítse, ügyeiket úgy vezesse, hogy a közjót és az egyén javát egyaránt szolgálja, a legfőbb hatalom, ami az uralkodót illeti, minden határozatára, amelyet rendelet formájában adnak ki, a kötelező bélyeget nyomja rá. Marosszék alkirálybírája, 1791. december 12-én, a régi, II. József újításai előtti, bíráskodásra való visszatérésről. Idézet. Köz és tapasztalt igazság, hogy ha valamely nemzetnek, országnak törvénnyé vált szokása megbontatik, s felforgattatik, törvénye szerint való szabadsága sőt egész polgári alkotmánya rontatik, s kedvtelen gyászba borítatik, Isten kegyelme által, elvesztett jussunkat megnyertük, visszanyertük, viceszéket nemes eleink példájára, az igazság gyorsabb kiszolgálására ülhetünk. A viceszék szó jelentése a következő. Alszék, közigazgatási és bíráskodási hatáskörrel rendelkező székely intézmény, amelyet egy alkirálybíró vezetett.